A műsor főtámogatója az MVM. A műsor támogatója a MET csoport. A műsor támogatója a Kulturális és Innovációs Minisztérium. Virtuózitás és varázslat. Egy életre szóló élményt adtál. Nem kell izgulnod többet soha. Annyira jól játszol, hogy felejtsd el. Ez a fajta szabadság, ez az egyik alapja egy előadóművész pályájának. Tehetség és kitartó szorgalom. Hogyha nagy leszek, akkor én többszörös olimpiai bajnok szeretnék lenni, és fuvalaművész. Vidám. Bármit csinálsz az életben, az egy napsugár lesz. Milyen az élet itt? Itt élhető. És megrendítő pillanatok. Te egy elképesztően mély, érzelmű ember vagy, és ezt a művészetedben meg tudod mutatni. Elképesztő szép hangod van. Minden olyan külső tényező, ami béníthat minket, az a zenében biztosan feloldódik. Én biztos vagyok benne, hogy te egy csodálatos kisfiú vagy. Nem hétköznapi sorsok és hangok. Egy-két éven belül Nagyon nagy. csoda is lehet, komolyan. Így van. Határokon átívelő történetek. A zene gyógyító ereje. Arról szól, hogy el kell engedni a szerelmét, akkor egy nehéz, fájdalmas elengedésről szól. Nagyon szép. Kárpátaljáról jöttél, de már egy jó ideje itt élsz. Hazajárni tudsz, vagy ez most lehetetlen? Nem tudok hazajárni. Most már nagyon hiányzik. A Virtuózok 10. jubileumi évadának első elődöntője. Hatással vagy az emberekre, és pontosan az ilyen tehetségeket keresi a Virtuózok immár 10 éve. Jó estét kívánok! Hihetetlen, de ez már a Virtuózok 10. jubileumi évada. 2014-ben indult útjára ez a páratlan klasszikus zenei tehetségkutató, amelyben évről évre nagyon sok fiatalt ismerhettünk meg. Ma is lesz olyan versenyző a színpadon, aki a Virtuózok 2014-es indulásakor még meg sem született. Mától 2 héten át a magyar tehetségeké lesz a főszerep. Ma este a magyar elődöntő első csapatát ismerhetik meg, a helyszín pedig az ikonikus Gödöllői kastély. A magyar elődöntő zsűrije. Balázs János Kossuth és Liszt Ferenc díjas zongoraművész. Szerintem ez a 10. évad, ez egy nagyon különleges élmény lesz mindenki számára. Én minden esetben a legnagyobb versenyeken és így a Virtuózokban is a csodát várom. A csoda az a tehetség, és ez az, amire nekünk vigyáznunk kell, és ez az, amit jól kell kiválogatnunk zsűriként, jól kell megítélnünk, hogy kik azok, akik már most alkalmasak arra, hogy tovább szárnyaljanak a versenyben, vagy kik azok, akik tehetségük mellett még esetleg egy kis időt kell szánni a fejlődésre, vagy éppen az önmaguk megtalálására. Batta András, Erkel Ferenc díjas zenetörténész, a Magyar Zeneháza igazgatója. Mindegy, hogy milyen hangszer. Egy szájharmonikán is lehet valaki nagy zenész, és zongorán is lehet valaki nagy zenész, és hogy a tehetségnek a csodája, az mindig megrendítő. Mert itt ugye nem csak arról van szó, hogy a kisgyerek milyen tehetséges, hanem hogy valaki kiáll, és el akar mondani nekünk egy történetet a maga zenéjével. És ez az, amit szerintem nem lehet tanítani, viszont egész kicsi korban is megvan. Ez olyan, mint a természeti csoda. Valami van, amitől a lélek, egy emberi lélek, egy gyereknek a lelke be van oltva egy ilyenfajta erővel. Így lehet elérni ezt a bizonyos transzcendenciát. De hát ez egy nagy érzés. Miklósa Erika Kossuth díjas operaénekes, a Szent István lovagrend birtokosa. Azért az énekesek mindenféle szempontból színesítik a mezőnyt. Szerintem az élő hangnál nincs csodálatosabb. 10 év alatt kevésszer volt az, hogy énekesek is felléphettek, úgyhogy ez jó is lesz. Nem az, ami tovább viszi a fejlődés útján azt az énekest, ha agyonpátyolgatom, hanem valahogy arra hívom fel a figyelmet, hogy mi az, ami még javítani, alakítani kell. Tehát szerintem ez nagyon fontos. Nagyon sokféle hangszeres és énekes van. Valahogy döntenünk kell a végén, hogy ki a legjobb, kik a legjobbak, és csak úgy tudjuk eldönteni, hogyha az aznapi teljesítményüket nézzük és mérjük.
K.L. Norbert Liszt Ferenc díjas zongoraművész, a Zeneakadémia professzora, a Színház és Filmművészeti Egyetem docense. Ami felkelti a figyelmemet, hogyha meghallom valakinél a zenei egyéniséget. Nagyon fontos, hogy autentikus legyen, ne pedig akarjon valamilyen egyéniség lenni. Ha ezt meghallom, akkor azonnal felfigyelek rá. Egyszer, amikor az ember felkapja a fejét, és azt mondja, hogy mi történik itt. Én nagyon jó ötletnek tartom, hogy a határon túli magyarok is lehetőséget kapnak. Mindig motiváló érzés, amikor az ember a magyar lakta területeket meglátogatja, óriási tehetségekkel, mint a tiszta forrás, ahogy ugye Bartók mondta, lehet találkozni ezeken a helyeken. Keller András, Kossuth és Liszt Ferenc díjas hegedűművész, karmester, a Concerto Budapest főzeneigazgatója, a zsűri elnöke. A virtuózoknak többféle missziója van. Először is ez egy csodálatos magyar innováció. Azon a nyelven mutatja meg a szépet, a jót és érzelmeket a világnak, amit a világon mindenki megért. Az, hogy az elmúlt 10 év alatt, ha csak azt a néhány egészen kimagasló fiatal tehetséget, akik ma már jelentős művészek, ha csak azt vesszük, igazán nagyszerű művészeket fedezett fel. Közülük többen már a világ nagy pódiumain vannak. Gyerekek sokaságának mutatnak a fiatalok példát, és valójában mindenki, aki ebben részt vesz, valahol győztes. A 17 fős magyar mezőnyből ma este 9 versenyzőt ismerhetünk meg, jövő héten még 8-an lépnek színpadra. A virtuózok magyar elődöntőjéből a zsűri döntése alapján a 4 legmagasabb pontszámot elért versenyző jut tovább a nemzetközi elődöntőkbe. A zsűri elnökének, Keller Andrásnak lehetősége van arra, hogy hegedűjével egyenes ágon azonnal tovább juttasson egy versenyzőt. Vannak racionális észérveink, valljuk be, azért mégiscsak a belső hangnak szoktunk engedelmeskedni, és ha megszólal bennem az, hogy most kell nekem ennek a fiatalnak kiemelnem, a zsűri felelősségemmel fogva, akkor megteszem, de nem biztos, hogy lesz ilyen, tehát ezt nem tudhatjuk. A 4 továbbjutónak lehetősége nyílik arra, hogy elnyerje a győzteseknek járó, összesen 100 000 eurós összértékű díjak bármelyikét, rangos koncertlehetőségeket vagy pénzdíjakat. Ám a virtuózokban nem csak a győztesek nyernek. A magyar elődöntőben szereplő énekesek közül egy versenyzőnek a Quintessencia Mesteriskola Alapítvány felajánl egy egyéves ösztöndíjat professzionális énekmester kurzusán a PTE MK Quintessencia Mesteriskola képzésén. És más külön díjak is gazdára találnak, már ebben az elődöntőben is. Olyan érzésem van, mintha nem is egy versenyen lennék, hanem mint egy koncerten. Teljes. És még vannak énekesek is, háj, de jó lesz. Bessenci Hella vagyok, Császártomajról érkeztem. Az apukámat Bessenci Árpádnak hívják, a Zalaegerszegi Hevesi Sándor Színház színházigazgatója. 4 éves korom óta úszom, olimpiai bajnok szeretnék lenni, vagy akár többszörös olimpiai bajnok. Figyelj ide, akkor csinálunk egy 100 méter gyorsot. Úgy csinálod, hogy 25 méter 5-ös, 25 méter 3-as levegővel, jó? Ebből van 100 méter. Egy energikus személyiség, kicsit öntörvényű, de ez mind kell ahhoz, hogy egy sikeres versenyző legyen. 3-szor átúsztam már a Balatont. Egyébként én tartom Zala vármegyében 6 darab vármegye csúcsot. 50 méter pillangón, 100 méter pillangón, 200 méter pillangón, 400 méter gyorsan, 800 méter gyorsan és 1500 méter gyorsan. 100 életből talán, ha 2 ilyet találunk, aki ilyen képességekkel rendelkezik. Aki zenét tanul, annak a ritmusérzéke nagyon jó, ezt a sportban úgy szintén hasznosítani tudja. Nyilvánvalóan meg szeretném nyerni a virtuózokat, de elsősorban mindig csak kislépéseket teszek, és az első kislépés az, hogy jól sikerüljön, és tovább jussak a következő megmérettetésre. Jó napot kívánunk! Szia! Jó napot! Szerbusz Hella! Szeretettel köszöntünk a virtuózok színpadán. Köszönöm. Nagyon megragadott, hogy te ennyire komolyan sportolsz.
Igen. Én nem tudom elképzelni, hogy 10 évesen az igaz, hogy te 200 méteres pillangóúszásban ugye rekorder vagy. Igen. Hát egyáltalán ki tudja azt végigúszni? Hát, hogyha nagy leszek, akkor én többszörös olimpiai bajnok szeretnék lenni, és fuvalaművész, úgyhogy... Nagyon helyes. Ez jó párosítás. Mind a kettőt sokat kell gyakorolni. Meg akik sportoltatók, vagy sportol valaki, azért szerintem a két dolog nagyon közel van egymáshoz. Hát igen. Hát én amikor szoktam úszni akár egy hosszabb távot, akkor el szoktam gondolkozni, látom magam előtt, hogy hogyan mennek az ujjaim, és így akár lejátszok magam előtt egy darabot, és ez Hát ez gyakorlás, igen. És mikor alszol? Hát későn szoktam hazaérni, aztán reggel általában edzés van 6-kor, ehhez 4:50-kor kelek, úgyhogy nem sokat szoktam aludni, de van, amikor belefér. Mit fogsz játszani? A fuvolatanárom Varga Endre Idill és Várta című darabját. Halljuk. Köszönöm. De szép haja van, úristen. Fuvolázunk. Azért ez ritka, hogy valakinek az egyénisége ennyire kiütközik a zenélésben. Te annyira adod magad, és annyira örülsz az életnek, és tulajdonképpen szerintem te bármit csinálsz az életben, az egy napsugár lesz. Olyan jó cserfes volt ez a gyors része ennek a darabnak, és hogy Pont beleérted magad. volt. A darab nagyon jó, gratulálok a tanárodnak, remek darabot. Igen, és igen. köszönjük a szép zongora kíséretet is. Kicsattansz az örömtől. Igen. Igen. Nagyon szép fuvolahang, magabiztosság, Jó, élmény. meghajtotta a cél előtt. Igen, így van. Hajrázni is Igazi tud. sportolóként. Ki a kedvenc úszó? Bethlehem Dávid a példaképe, Milák Kristóf, illetve Hosszú Katinka, és ő azért is, mert ő kisgyerekkorában fuvalázott, úgyhogy... Hát sok sikert! Tényleg, hajrá, szépen. hajrá! Így tovább. Hajrá! Köszönöm. Hát én el vagyok. Hát igen, ez is egy varázsolva. élmény van. Vagány a csaj, vagány. Biztos vagyok benne, hogy azért ő egy határozott egyéniség. Igen. Tehát ott Nem otthon kell is. biztosnak, ez 100%. Szabó András Levente vagyok, 14 éves, 8. osztályos tanuló. Hobbiból ijászkodok és természetfotózok is. Amit én nagyon szeretek a természetfotózásban az, hogy azt csinálsz, amit akarsz, olyat fotózol, amit szeretnél, és ebbe lehet alkotni.
Én, mivel 16. kerületben lakom, ezért közel van hozzánk szerencsére egy nagy puszta. Oda szoktam járni a kutyámmal, Zoéval, és ott szoktam fotózni. Szlalom! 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 Ügyes! Van csomó papagájom, akikkel foglalkozok. Kérsz? Igen? Na, akkor egyed. Szerintem ugyanúgy, mint a zenével, ez is megnyugvást okoz, csak mégis másképpen. Viharról beszélünk, egy viharban vagyunk benne, tehát mindenképpen tényleg energikusnak kell lenni, abszolút. 8 éves koromban ismerkedtem meg a Rácz-Aladár zeneiskolában ezzel a különleges, ám de ritka hangszerrel, a cimbalommal. Följöttek hozzám, megütöttem a cimbalomot, és azt látom az Andéskán, hogy így olvadozik. Ez a fajta lelkesedése, ez a gyermeki lelkesedés, ez megmaradt. Mohácsi Vilmosnál tanulok, annyira szeretem, hogy ő mesél, mutatja a technikáit a cimbalomnak, és ezért felnézek rá. Szeretném azt, hogyha az Andris is a cimbalomnak egyfajta nagykövete lenne, aki vinni a cimbalomnak a csodálatos hírnevét. Üdvözlünk szeretettel a Virtuózok színpadán. Látom, hogy hoztad a jó kis verődet. A cimbalmosok egyébként nagyon büszkék a verőikre. Tudod, egy nagy elődöd, Rácz-Aladár, saját maga készítette a cimbalomverőt, és erre borzasztó büszke volt. Ez volt az egyik nagy találmánya, gyönyörű hangszer. Annó a hölgyeknek volt ez a kiváltsága, igen. Cimbalmozhattak, Igen. hölgyek. Így van. A századfordulón dívott a cimbalommal Mert nagyon nehéz úri volt hölgyek tanulni. körében. Mit fogsz játszani? Antonio Vivaldi, 4 évszak, nyár 3. tételét. Ez jó kis átiratnak hangzik. Parancsolj! Köszönöm szépen.
Gratulálok nagy szeretettel, nagyon-nagyon virtuóz volt, nagyon szép időket játszottál benne, ritmikus volt, és szerintem nagyon izgalmas az, hogy ezt cimbalommal megmutattad nekünk. Gratulálok. Köszönöm szépen. Nekem nagyon tetszett, hogy tehát ilyen modern hangzása is volt ennek az egésznek, hogy így fel volt dolgozva. Ugye a cimbalom, mint ütőhangszer, így teljesen más effektje van, mint a hegedűnek, vagy a vonós hangszereknek, és ettől volt egy ilyen modern, kicsit groove-os feelingje, el tudtam volna képzelni akár egy jazz triót is melletted, vagy mögötted. Egy élmény volt hallgatni, és köszönöm a produkciót. Köszönöm szépen. Nekem nagyon kedvenc hangszereim közé tartozik a cimbalom. Fantasztikus lehetőség van a kezedben a hangszere, hiszen a zongorához hasonlóan szimfonikus hangzást lehet vele előidézni. Az előadásodból nekem, ha mondhatok neked egy kicsi kritikai megjegyzést, a kifejezés ereje hiányzott. Tehát nagyobb figyelmet fordította a biztonságra, mint a mindent elsöprő energiára, amit viszont hát igazándiból nagyon fontos a 4 évszakban, hiszen nagyon erős természeti képeket kell előadni, mert nagyon jól megtanultad, csak hiányzott számomra az a most aztán. Azért ezt el kell mondani, hogy a cimbalomon nagyon nehéz játszani, ez nem ugyanúgy van hangolva, mint a zongora, tehát az egymás melletti hangok, azok itt nem egymás mellett vannak, nem. És itt sok skálát kell játszani, ami hát zongorán könnyebbnek tűnhet, vagy bármilyen más hangszeren, cimbalomon az egy különleges dolog. Nyugodtan légy bátor, bízzál magadba, mert nagyon jól uralod ezt a hangszert. Gratulálok. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Köszönjük. Azért a cimbalomon ezt nem lehet úgy előadni, mint a hegedűn. Nem lehet, nem azért. Tehát a cimbalomon azok a dús és pedálos, ezt még nem hallottam már harmóniaszerű dolgok szólnak jól, mint a szolisztikus. Megtalálta magát. Az elején nagyon izgult szerintem. Amikor 40 rabló körülzár, ideje leszokni a meséről. A keze sok száz apró. Köszörös Sára vagyok, 17 éves és énekes vagyok. Az, hogy most jelentkeztem a virtuózokban, igazából apukámnak köszönhetem. Hát ő 6 éves kor óta énekelt. Volt egy ilyen karácsonyi ünnepség, ahol a Polar Express-t énekelték a édesanyjával együtt. Falunapokra, városnapokra, kisebb rendezvényeken énekeltem különböző dalokat, popot és musicalt. A fordulópont ott jött el az életemben, amikor egyszer Miskolcon kellett énekeljek, és egy olyan dalt, ahol már kellett ez a másik hangképzés, a klasszikus. Majd picit változ meg, jobban, tudsz. A tanárai is a könnyű zenéről átvezették a komoly zenére. Én nagyon szeretek cosplayezni. A cosplay az, amikor beöltözöl egy olyan karakternek, akit szeretsz, legyen az egy meséből, egy animéből. Éppen akinek a sapkáját veszem fel, ő a Black Butler című animéből Ciel Phantom Hive-nak a jelmeze. Akkor lennék a legboldogabb, hogyha el tudnék helyezkedni énekesként színházban. Annak nagyon örülnék. Bemutatkoznál, kérlek? Köszörös Sára vagyok, 17 éves, Hajdúböszörményből jöttem. Na. És Debrecenben tanulok a Kodály Zoltán Zeneművészeti Szakgimnáziumban. És mit fogsz énekelni? Forétól az Bordolót. Azért ezt a dalt választottam, mert amikor legelőször hallottam, egy ismerősöm énekelte, és nagyon megtetszett az ő előadásában, és úgy voltam bele, hogy én is szeretném kipróbálni, én is szeretném elénekelni, és megkértem a tanárnőmet, hogy nekem is akkor vegyük át a darabot, hát ha illik hozzám, és úgy gondoltuk, hogy illik, és nagyon meg is szerettem. Akkor halljuk azt a szép dalt. Le voir
Szép dal. Na hát azért nem volt kegyes a zeneszerző, hogy semmi előjáték, hanem rögtön bele kellett kezdeni szinte a dalba, és ez azért nagyon nehéz, és nem tudtad eléggé lenyugtatni a testedet. Tehát azért érződött az izgalom. Nagyon fiatal vagy, állati fiatal, tehát ez a 17 év, ez hát én ekkor kezdtem el énekelni gyakorlatilag. Gyönyörű szép hangszíned van, és színpadra teremtél. Ezt meg kell tanulni, hogy nyugtasd le magad. Sok ilyen lehetőséget fogjál meg, a színpad nagyon-nagyon kell. Kell a gyakorlat, koncertezzél a barátaidnak. Nagyon fontos, hogy minél többször érezd azt, hogy színpadon vagy, és elő kell adni. Illetve a színpadon érezd azt, hogy otthon vagy. Így van. Az is nagyon fontos, igen. Nekem is ez volt az érzésem, hogy sok van benned, szóval nagyon ígéretes, szép ez a hang. Örülök, hogy ezt a dalt megmutattad, épp Jánossal összenéztünk, hogy milyen szép, hogy a Gabriel Fauré nem egy annyira ismert zeneszerzője, itt gyönyörű szalondarabokat, de rengeteg zongoradarabot is, meg dalt, mindenfélét. Meg tudod-e valamivel fogalmazni, hogy a Fauréban mi az, ami annyira érdekes neked? Én ezt a zenét, ezt a darabot én úgy fogtam fel, ugye ez egy szerelem, arról szól, hogy el kell engedni a szerelmét, akit már régóta ismert, és ez egy nehéz, fájdalmas elengedésről szól. És valahogy próbáltam úgy nézni, hogy ha velem ilyen kéne, hogy történjen, meg ilyen történne, esetleg családtaggal, baráttal hasonló, hogy éreznék, hogy fognám fel, és azokat az érzelmeket próbáltam valahogy a dalban előadni. Nagyon szép. Nagyon-nagyon kíváncsi leszek így rá, de akár már 1 év múlva is. Köszönjük szépen! Nagyon szépen köszönöm! Ő még nagyon az elején van, tehát 17 évesen szép hangszíne van. Szép út lesz. Hogy a zene határtalan, az a jubileumi 10. évadban minden szempontból igaz. A virtuózok idén külön válogatást tartott a határon túli versenyzőknek, akik szép számban jelentkeztek a Vajdaságból, a Felvidékről, Erdélyből és Kárpátaljáról is. Közülük végül 20 fiatalt választott ki az előzsűri. Ők meghívást kaptak Budapestre, ahol egy mesterkurzuson is részt vehettek a Tóth Aladár zeneiskolában. Notte e giorno faticar per chi noi la sa granir, piova e vento sopportar, mangiar male mai dormir. Nekem mindig is nagyon fontos volt a határon kívüliek magyarsága, úgyhogy én nagyon örülök annak, hogy a virtuózok ebben foglalkozik, és megszervezik azt, hogy a Kárpát medencébe élő magyarok is jöjjenek erre a versenyre. Franko Anna vagyok, 12 éves, és Magyar Kanizsáról, Vajdaságból jöttem. Bakó Petra vagyok, Kárpátaljáról érkeztem, és cselló a hangszerem. Fazakas Tamás vagyok, és nem reggeliztem ma. Engedd le, így van, ami nagyon fontos, és akkor menjünk, jó? És érezzük rajtad a szerelmet. Bíró Ágnes vagyok, 10 éves, Kárpátaljából érkeztem. Stankov Krisztina vagyok, Vajdaságból jöttem, Törökkanizsán élek. Vallagi Fanni vagyok, a Kaszonyi Művészeti Iskola növendéke. Mit mondtunk, hogy a madárnak a súlya az milyen? Könnyed. Na most képzeld, hogy a karod a madár. Az nagyon fontos, hogy egy növendék, főleg egy tehetséges növendék többféle véleményt halljon, hogy ki tudja alakítani a saját önálló véleményét. A különböző megfogalmazásokból előbb-utóbb valahol középen el kell találni, hogy mi az, amit én innen fogadok el, mi az, amit a másiktól, és ennek az elegye lesz az, ami az enyém. Ott is. Az jó, kíván, nagyon jó. Nagy Máté vagyok, Szatmárnémetiből jöttem. Bokota Áron vagyok, Szabadkáról érkeztem. Mielőtt beléptem volna a mesterkurzusra, egy kicsit izgultam, de Ácsné Szili Éva tanárnő egy napsugár tulajdonképpen, és erőt adott. Hallgass meg! Mit hallottál? Vannak hangok, amiket eljátszasz, vannak hangok, amiket lenyeltél. Holott pontosan az a lényeg, hogy itt, amikor a vonó felső felére mész, akkor
kiengeded ott a tapadást. Csak azt a technikai ötletet szabad mondani, amit biztos vagyok benne, hogy meg tud valósítani, tehát hogy sikerélménye lesz, és csak olyan zenei instrukciót adni, amelyekben biztos vagyok, hogy meg tudja valósítani. Tehát nem nagyokat, hanem nagyon pici, apró lépésekkel. Nagyon jó volt. El nem tudom mondani, hogy mennyi sok jó dolgot tanultam. Van olyan, amikor egy picit elszaladsz előre, nem várod meg az ütemeket. Nagyon nyitottak, nagyon kíváncsiak, aranyosak, befogadók. Volt köztük olyan, aki egészen megdöbbentő módon tudott reagálni. Igen, tehát hogy ez például ne él hamar. Csakvári Bence vagyok, 13 éves, és ipolyságról érkeztem Felvidékről. Seres Leila vagyok, és Kárpátaljáról, Beregszázról jöttem. Gondoltam, hogy megpróbálom ezt a versenyt, mivel nagyon megtetszett nekem, mivel a tévékben is láttam sokszor, és nagyon örülök, hogy itt lehetek most, tényleg. A kurzusokat egy meghallgatás követte, ahol a mesterkurzusokat is tartó szakemberek előtt léphettek színpadra a határon túli versenyzők. Ácsné Szili Éva, Eckhard Gábor, Bátor Tamás, Dracsai Ákos és Kohán István döntöttek végül arról, hogy ki lesz az a 3 versenyző, aki bejut a virtuózok magyar elődöntőjének mezőnyébe. Nagyszerű volt ez az előadásod, és engem az lenyűgöz, hogy mennyire fantasztikus az, hogy te ezeket a pianisztikus képességeidet a kifejezés és a zene szolgálatába tudod állítani. És hogy nem egy öncélú virtuozitást hall itt az ember, hanem a drámaiság közepében vezetsz be bennünket a művészeteddel. Egészen különleges trombita hangod van. Nekem szívbe markoló, ugye Kárpátaljáról, Beregszázról jöttek, hogy szerintem mi el se tudjuk képzelni, hogy ők most hogy élnek ott kint. Már eleve a békeidőben is vannak bajok, de most, hogy háború van, szinte hihetetlen, hogy ezek a gyerekek honnan veszik ezt az erőt és energiát, és hogy ilyen szinten tudnak játszani a hangszerükön. Szóval nekem ez, majdnem elsírtam magam. Na gyere! Figyelj! Az előbb már... Legyen olyan, mintha, tudod, milyen érzésed legyen, mintha settenkednél valahova, és be akartál kukucskálni. Szülök Dániel Miklós vagyok, 11 éves. Kárpátaljáról érkeztem, Mezőkaszonyból. Dánielnek voltam korábban a trombita tanára, és a bátyja vagyok. Jelenleg Nyírbátorban élek. Kárpátaljáról elköltöztem Magyarország területére, és onnantól kezdve a volt tanáromnak, Babá István igazgató úrnak szárnyai alá bíztuk Dánielt, és most jelenleg ő a tanára. De sajnos most ő nem tudott velünk tartani, a határon nem engedték át, és hogy ezért most én vagyok itt a beugró. A beugró, szülő, kísérő, testvér, minden. Igen. Egy hős vagy. Mondhatjuk úgyis. Sajnos a távolság miatt éves szinten nagyon keveset tudunk találkozni, de minden találkozás egy ajándék. Nagyon tehetséges fiú vagy. Gratulálok a tanárodnak is. Fellépés előtt próbáltam bíztatni, és leginkább megnyugtatni, mert nagyon lámpalázas, és a színpadon nem mindig tudja megmutatni azt, ami benne rejlik. Határozottabban fejezném be ezt. Jakatakataka, jampam, tehát itt legyen egy vége. Ha esetleg megnyerem a versenyt, akkor szeretnék venni egy új trombitát, mert ez az, ami most van nekem, az nagyon régi. Szia! Szeretettel üdvözlünk. Hát nagyon elegáns vagy. Köszönöm. Honnan jöttél? Kárpátaljáról, Mezőkaszonyból. Gondolom Beregszászon tanulsz, nem, zenét? Igen. Nagyon izgulsz? Nem kell. De nem kell Figyelj, izgulni. nehogy izguljál, úristen! Mi nagyon nagy szeretettel vagyunk feléd, és minden egyes hangért nagyon hálásak leszünk. Azért is, hogy eljöttél ide. Elnézést. Kérsz egy pohár vizet? Köszönöm. Zsebkendőt is hozzak.
Kell, Zseppi? Jó. Köszönöm. Figyelj, majd egyébként itt kell játszanod, mert itt van ez a mikrofon, látod? Figyú, én biztos vagyok benne, hogy te egy csodálatos kisfiú vagy. Dani, mielőtt játszol, semmi másra ne gondolj, csak arra, hogy te ezt mennyire szereted, és nem kell semminek megfelelni, csak annak, hogy te azt mutasd meg, hogy te mennyire szereted ezt a gyönyörű hangszert, ami nálad van, jó? Milyen szép hangja van. Egész jól. Neked nem kell izgulnod többet soha. Annyira jól játszol, hogy felejtsd el, ne izgulj. Olyan szép a hang, és a hangod olyan szép, gyönyörű. És milyen jó a ritmusod. Legyőzted az izgalmat. Ilyenkor kiderül, hogy minden olyan külső tényező, ami béníthat minket, az a zenében biztosan feloldódik. A zenével önmagunkat is gyógyíthatjuk, és vigaszt találunk benne. Mindenki izgul. Én is izgulok. Minden, és nem lehetsz olyan öreg, hogy ne izgulj, mert a szereplés előtt de nincs rá hozzátartozik. Egyszer Tokióban voltam, ott volt Fischer Anni, és akkor felhívtam, hogy Anni néni, tetszik jönni a koncertünkre, azt mondja, jaj András, ne haragudj. Egész éjszaka gyakorolnom kell, mondom, tehát miért? Hát azt mondja, 70 éve nem tudom megszokni a szintet. Ez vele jár, de amikor játszunk, és most amikor játszottál, nem gondoltál semmire, csak játszottál. Igazándiból egy dologban el kell tudni kezdeni. És az sikerül. És ez a varázsvíz a virtuózok bögréből. Akkor már nem történt nagy baj. Nagyon örülünk, hogy hallhattunk téged. Tehetséges. Zenéjél. Gratulálunk. Gratulálunk, köszönjük szépen, bravo. Köszönjük. Aranyos. Megrendítő, nem is az, hogy megható. Megrendítő, és egy nagyon fontos lépcső az ő életében is, mert ugye nem csak a zenével van párhuzam, hanem az élet összes aspektusával, hogyha valami történik velünk, attól függetlenül helyt kell állnunk az életben. És sikerült. Le tudta győzni. Kicsi, én is hallottam Mezőkasszony, egy icipici faluból, de hogy ez neki micsoda sok lehet. Közben a bátyja nem mehet haza, és ő itt van, és itt ül a bátyja, ez fantasztikus. Jó volna neki egy hangszert venni.
Poládi Máté vagyok, 19 éves, zongorát tanulok a Liszt Ferenc Zeneművészeti Egyetemen. Kárpátalján születtem, Tiszapéterfalván, egy számomra igen kedves faluban. Ott jártam zeneiskolába, később Ungváron tanultam. Az ismert helyzet miatt sajnos elég korán el kellett, hogy hagyjam szülőföldemet. 2023-ban kijöttem Budapestre tanulni. 18 éves még nem voltam, és akkor léptem át a határt, azóta is Magyarországon tartózkodom. Már zeneiskolás korom óta az volt az álmom, hogy egyszer felvételizhessek a Zeneakadémiára. Az elvárási szint nagyon magas, nagy megtiszteltetés, hogy itt tanulhatok. Református templomba szoktam járni, nagyon lényeges része az életemnek. Talán menedék, ez sokszor erőt ad, hogyha bármikor szükséges fordulnom valakihez, akkor ő mindig ott van. Jó napot kívánok! Szia! Köszöntünk, kedves Máté, itt a Virtuózok színpadán, és ugye duplán is köszöntünk, mert hogy Kárpátaljáról jöttél, de már egy jó ideje itt élsz, hogyha jól tudom. Hazajárni tudsz, vagy ez most lehetetlen? Nem tudok hazajárni. Most már nagyon hiányzik otthonom. És a családdal azért tudsz találkozni? Édesanyám, húgom szokott átjönni néha. Nagyon örülök ennek is, hogy legalább így tudjuk tartani élőben is a kapcsolatot. Kérlek szépen, a világirodalom egyik legnehezebb zongoradarabját választottad, egy Schubert dal, Liszt-féle átirata, ugye az Erlkönig, a Villikere. Hát ugye itt egy csodálatos költeményről van szó, Goethének egy balladájáról, ami egy éjszaka vágtató apát állít elénk, ugye lovon, és viszi a halálos beteg gyerekét, és mire eléri a várat, ahová igyekezett, ugye ez egy ilyen középkorias, borongós világ, amiről is most szó van, addigra a gyerek halott. Tehát az utolsó két akkord az már azután hangzik el, amikor mondja a szöveg, hogy és karja közt a gyermek halott volt, és akkor pum, pum. Szóval ez egy rettenetes, erős darab. Parancsolját, akkor add elő ezek után nekünk.
szépen. Hát gratulálok, ez tényleg egy drámai produkció volt. Ebben az is a nehézség, hogy ugye 3 szereplőt kell itt megjeleníteni, mert ugye van az apa, van a narrátor, aki elmondja a történetet, és van a gyerek, plusz maga a rémkirály, ez a gyereknek a képzeletében ugye rémképeket lát, mert szegény lázas és agonizál. És ezeket a rétegeket megjeleníteni, az nem tréfa dolog. Nagyon jól sikerült szerintem. Ez nagyon-nagyon különlegesen jó produkció volt. Ebben nagyon sok évtizedek óta színpadon lévő zongoristának is beletörik a bicskája. Mert én nagyon-nagyon becsülöm benned azt, hogy te a technikai akadályokat belső emocionális erővel oldod meg. Nem az érződik a darab előadásán, hogy virtuóz felfogásban játszod, hanem hogy a drámát találtad meg benne. És azok a hirtelen váltások, amiket meg tudtál mutatni dinamikában, az mind-mind arra utal, hogy te egy elképesztően mély érzelmű ember vagy, és ezt a művészetedben meg tudod mutatni. Ezt nagyon-nagyon köszönöm, hogy ezt megosztottad velünk. Én köszönöm. Én is abszolút egyetértek, és nagyon nagy erő van benne. Nagyon átjön az a szenvedély, és az a súly, amit bele tudsz vinni a zongorába, és a megfelelő pillanatokban ez abszolút kirobban. Kevesen tudják azt a megfelelő energiát a megfelelő helyre adni. Abszolút tetszett. Köszönöm szépen. Mély érzésű fiatalember vagy. A második felénél tudtál engem nagyon magaddal ragadni, amikor úgy éreztem, hogy már minden csak a saját belső hangod által vezérelve adsz elő. Nagyon-nagyon gratulálok, köszönöm. Köszönjük szépen. Bravo. Köszönjük. Bravo. Azt ne felejtsük el, hogy hideg kézzel ezt így elkezdeni. Ezt a nagy zongoristák is úgy szokták, hogy az utolsó darabnak szokták ezt játszani. Addig bemelegednek. Addig bemelegednek, hideg kézzel ezt csak úgy egy eljátszani, hát ezt bevállalni. Nekem lenyűgöző volt különben. András, azért haza ne vigyed azt az hegedűt. Ne frusztrálj. Egy hegedűm van csak. Meg fogom oldani. Ez itt a Virtuózok 10. jubileumi évadának magyar elődöntője az impozáns Gödöllői kastélyból. 5 fiatalt már megismerhettünk, még 4-en várnak arra, hogy a kastély barokk színházának falai között színpadra lépjenek. Csőke Klára Róza vagyok, 13 éves, és oboán játszom. A tanáromtól kaptam egy ilyen tippet, hogy ha nagyobb hangot szeretnék és szebbet, akkor úgy kell gyakorolni, vagy befújni, hogy bemegyek a szekrénybe, és ott úgy fújjam, mintha már remegve kell fújjam, és kék lilákat kell lássak. És akkor jó. Én már meg is pucoltam a lilahagymát. Jó vagy, papi. A héja ne menjen bele. De nem ment bele. Oké. A családomban anyukám zongoraművész, apukám pedig séf. A latin tánc a nagy szenvedélyem, mert egyszerűen ez is feldob és jó energikus. 10 évesen voltam először a Virtuózokban, és most szerintem sokkal nagyobb és erőteljes hangom van, mint akkor. Anyukám fog kísérni zongorán. Bartók Béla, 3 Csík megyei népdalt fogom játszani. Nagyon tökös és temperamentumos, és szerintem nagyon jó karaktere van. Szeretettel üdvözlünk, és mindig annyira megörülünk, amikor egy oboista jelenik meg, hogy elég ritka itt a Virtuózok színpadán. Voltál már? Voltál? Nem? Igen. 3 éve. 10 éves voltál 3 évvel ezelőtt. Igen. Na jó, de hát 3 Na de 3 éve Annyit oboázol. már. Akkor 3 éve milyen hangszerben voltál itt? Oboa. Már akkor is? Igen. Akkor éppen kezdtél oboázni? Igen. Hát akkor lássuk, hogy mit fejlődtél azóta.
éves volt, amikor itt volt. Nagyon pici. Most azért nagyon kifejlődött. Nagyon. Annyira szép volt, amikor a két frázis között odanéztél édesanyádra, és az a biztató mosolyat, az mindent elárult. Nagyon fejlett, és nagyon kiforrott a játékod. Jól uralod a hangszert. Köszönöm. Neked való. Ahogy így próbálgatod majd a darabot érlegetni a következő években, azt a fajta szellemiséget, amely a szabadságot adja az előadónak, azt minél inkább próbáld meg a magad képére formálni, és megengedni magadnak, hogy egy kicsit néha másképp add elő. Egy idő után el kell felejteni a kottát, és ott kell magunkat érezni a pusztán vagy az erdőben, és a természet hangjaiból inspirálódva, és egy kicsit még bátrabban játszani. De hát óriási fejlődésen mentél keresztül, az egészen biztosan. Gratulálunk! A magyar népdalnak ezek az apró hajlításai, a beszédszerűsége, a dalszerűsége, az nagyon átjött, nagyon szépen, ízlésesen formáltad meg, és gyönyörű az obol hangod. Mindig rám hárul, hogy szigorúbb dolgokat is mondjak, de csak a jövőd érdekében. Ugye Bartók nem népdalokat idézett, hanem úgy írta minden hangját, mintha az magyar népdal lenne. És ennek az előidézése az nagyon-nagyon fontos. Az azt is jelenti, hogy muszáj kicsit a kotta mögé látni. Valójában igazán tudod, mi hiányzott, hogy el kell képzeld magad, hogy ott vagy a határban este, és akkor a bogja tövében ottan a csillagoknak ezt fújod, szóval az nagyon segíti szerintem az előadásban, hogyha elengeded ezt a részét, hogy meg kell felelni valaminek, ez valamennyiünk életében egy óriási probléma, hogy merjünk ezzel mi viselkedni, mert a kottához hűnek kell lennünk, a zeneszerző szelleméhez hűnek kell lennünk, de magunkhoz is. És hogy hogyan találjuk meg ennek a őszinte egyensúlyát, az viszont már a te művészi lehetőséged, ez a te jogod is. Ez a fajta szabadság, ez az egyik alapja egy előadó művész pályájának. Úgyhogy én erre biztatnálak téged, hogy ilyen nagy alázattal maradj mindig a kottához, de merjél önmagad lenni. Köszönöm. Nagyon köszönjük. Gratulálunk. Nem vörösödik az arca, mint az majdnem minden oboistának, hogy fölfújják, és nem pirosodott az arca. Pirosodik másoknak is, fagotnak is. Az zongorista is pirosodik, ha félreüt. Bácsa vagyok, Magyarországon 8 évig élek. Éneklek, próbálzok, zongorázok. 5. osztályban, azt hiszem 2016-ban, Mongoliában voltam egy zenei egyetemben. Ki is voltam, 13 éves. Akkor jött egy magyar zenesoliból egy igazgató, minket hívott a soliból. Azt mondta, hogy ilyen nagy lehetőség Európát tanulni, és úgy döntöttem, hogy miért nem. Azt gondoltam, hogy ez itt lesz a jövő. Ha visszamegyek, hát akkor csak egy semmi lesz, semmi jelentő. Jurtában voltam, szóval kinyitom a ajtót, akkor egy látok szépséget, így nagy hegyek, szabad volt. Hát városon nem. Hangos is, sok emberek, közlekedés is nyilván, nekem nincs metró, ilyesmi, azt nagyon tetszett. Tök új környezet is, kicsi is voltam,
És szerintem ez volt a legnehhézebbség, amikor ide érkeztem. Túl gyorsan így felnövek. Most szeretném egyetemre tovább tanulni. Pontosan látszatig a Liszt Ferencre jelentkeztem. A családom próbálja mindent így könnyíteni. Sokat dolgoznak, és próbálnak támogatni engemet, és azt is akarom csinálni, hogy a családomat akarom visszaadni, amit segített. Nem tudok mindent, de valamennyire. Nyugi, majd lesz, amikor lesz nekem pénzem, rendes lesz a életem, akkor ezt akarom. Szép napot mindenkinek! Ó, szeretettel köszöntünk. Nevedet szeretnénk kérni. A Battelek Balcsina. Balcsa? Igen. Honnan jöttél? Mongóliából. Mongóliából honnan? Onnan a fővároson jöttem, de... Ulánbátor. Igen, de nőttem vidéken. És milyen az élet itt? Itt? Élhető. Élhető? Azt mondom. Otthon mikor voltál utoljára Mongóliában? Covid-kor. Az 5 évvel ezelőtt Igen. volt. És azóta nem voltál otthon? Igen. Ja, és az család mit szól? Hát, hiányzanak, azt mondanak. Mit fogsz énekelni? Igen, egy olasz dal, Nem tam a più, Tostiból. Hajrá! Toj, toj, toj! Jó. De aranyos. Helyes fiú, helyes fiú. Ricordi ancora il dì che ci incontrammo, le tue promesse le ricordi ancora, vole d'amore ti seguì, De szép hangod. e accanto sognai, carezze e baci, una catena di quanta in ciel, ma le parole tue furon mendaci, perché l'anima tua fatta di ciel. Ricordi ancora, te ne ricordi ancora, or la mia fede, il desiderio immenso, il mio sogno d'amor, non sei più tu. I tuoi baci non cerco, a te non penso, sogno un altro ideal, non t'amo più, non t'amo più. Insieme, gnocco sparsi di fiori del tuo sentiero. Tu fosti del mio cor l'unico speme, tu della mente l'unico pensiero. Tu m'hai visto pregare, impallidire, piangere, tu m'hai visto innanzi a te, io solo per appagare un tuo desire, ha freddo il mio sangue e la mia ricordi
mia fede, il desiderio immenso, il mio sogno d'amor, non sei più tu, i tuoi baci non cerco, a te non penso, sol un altro ideal, non t'amo più, non t'amo più. Tehetséges gyerek, tehetséges, nagyon muzikális, nagyon Hát elképesztő szép hangod van, annyira szép a hangszíned, hogy és ritka, olyan vívő ereje van. Ki a mestered? Ki tanít? Csernei Ildikó. Nagyon jó kezekbe vagy, tényleg. Hát gratulálok neki is, nagyon szépen tanít téged. Az én mesterem, aki felfedezett engem, ő azt mondta nekem, 17 éves voltam, lehet, hogy még nem vagy stabil technikailag. Ezt mondta nekem. De ha a szíved a helyén van, a lelkem az mindig a legmaximálisabbat nyújtja a színpadon, a koncerten, akkor minden rendben lesz. És tényleg így volt, a szívemet mindig beletettem, és ezt te is beleteszed. Nagyon fiatal vagy, nem tudom, hogy mi fog itt történni, hogy döntünk, de én nagyon szeretnélek meghívni és ösztöndíjat adni. Nekem van egy mesteriskolám, posztgraduális képzés a Pécsi Tudományegyetemen, és bármikor, amikor úgy érzed, ha jövőre, ha 2 év múlva, 3 év múlva, én ott nagyon szívesen látlak, teljes tandíjmentesen és mindent, tehát én ezt az ösztöndíjat felajánlom, mert nagyon tehetséges vagy. Nagyon jó a kisugárzásod, Igen. A színpadi a jelenség, és ez az emberi művészi kisugárzásod nagyon megfogott engem, és az is, hogy ezt a dalt, miközben tényleg beleadtál mindent, tehát a szívedet nem volt szentimentális, tehát nem csöpögött, semmit nem játszottál túl benne. Azok az apró énektechnikai egyenetlenségek, amik még megvannak, azok biztos, hogy a jövőben el fognak múlni. És még egy, hogy a hangodban ennyire meleg és puha, tehát te lehetne egy olasz énekes is. Igen. Abszolút. Nekem azt tetszett a legjobban, amikor megmutattad a csúcspontokat, és voltak nagyon intim pillanatok is, nagyon halk részek, és aki ezt a dinamikai tartományt így meg tudja fogni, az egészen különleges. Ráadásul úgy, hogy tulajdonképpen nagyon rövid idő alatt kell nagyon sokfajta dolgot elmondani ebben a dalban, elénekelni, és ez nagyon fontos, és nagyon jó, és nagyon ritka. Az, hogy ebben a hangban minden adottság megvan, szerintem az biztos. Tehát ezt nagyon-nagyon érdemes igazán kiművelni. Az egész éneklésedben volt egy nagyon megnyerő természetesség és őszintesség. Azért büszkék lehetnek ott Mongóliában rád, csak így tovább. Köszönöm szépen. Találkozunk még. Majd... Különleges, ez még akkora hang Egyáltalán lehet. nincs kész. 1-2 éven belül nagyon nagy. Csoda is lehet, komolyan. Így van. Igen. Kamilla Sityinová vagyok, 15 éves vagyok, csellózok, és Bécsből érkeztem. 8 éve csellózok, és most költöztem szeptemberbe le Várdai professzor úrhoz a Pécsi Akadémiára. A professzorom után utaztam oda, mert egy nagy álmom volt nála tanulni. Pécsben nagyon tetszik nekem az építészet, imádok a barátnőmmel sétákra járni. Can we practice the German please again? Because I have a test and I'm so nervous. Ja, sicher. Okay, so wie war dein Tag? Ah, das war super, aber ich habe Hunger. Oh ja, ich auch. Lisa, ukrán, ő is szeptemberbe költözött oda, és japanológiát tanul. Welche Mittagsmenü möchtest du? Ich glaube, mein Lieblings-Sushi-Menü. It's fine, right? It's the perfect. finest chicken. Yeah. Apukám cseh, és anyukám magyar. Magyarország nagyon közel áll hozzám, és a szívemhez, és most szerettem volna Magyarországon is debutálni először, szóval most ez lesz az első fellépésem itt.
Szervusz! Szeretettel napot kívánok. köszöntünk a színpadon. Kérlek, mutatkozz be. A nevem Kamilla Sityinova, és Pécsből érkeztem. Mit fogsz játszani? Dávid Poppertől a koncert polonészt fogom eljátszani. És miért szereted ezt a darabot? Szerintem olyan energikus és tüzes, mint én. Azt a mindenit. Hát akkor szeretnénk hallani ezt a tüzet. Köszönöm szépen.
nagyon impozáns volt a játékod, és ez fantasztikus. Jó, persze az ember nem ismeri mindenkinek a tanárát, de speciál a te tanárodat ismerjük, és nagyon jóban vagyunk vele, ugye Várdai István, hogy mennyire visszajönnek mozdulatok, hangképzés, mindenféle, amit nyilván tőle tanultál. Nekem a te játékodban a bécsiesség tetszett egyébként, tehát hogy volt benne valami pici ilyen édesebb, bécsiesebb. Tényleg nagyon szép és klassz, amit csinálsz. Kamilla, szuperül játszottál, de gratulálok a tanárodhoz is, mert az is nagyon jó lehet, aki így megtanított játszani. Egészen nagyszerű a vonó kezelésed, az komoly felnőtt produkció volt, és valóban a tüzet is meg tudtad nekünk mutatni. Amit talán hozzá lehet még tenni a személyesség. Ha ilyen jól csellózol, merhetsz bátrabban váltani. Olyan, mint hogy hirtelen egy autóversenyző, hogy mikor vált sebességet. Hallgass arra a belső hangra, ami a koncerten van, mert az igazán jó előadók, azokkal is történik valami hirtelen újdonság a színpadon. És én ezt szeretném, hogy ezt tud hozzáadni, mert akkor tudod önmagadat a legmagasabb nívon kifejezni. Annyira jól csellózol most igen. Már 15 évesen, hogy el kell kezdeni mással foglalkozni. Azt hittem, hogy el kell kezdeni zongorázni. Nem zongorázni nem, de azzal, hogy mert látom, hogy azért ebben óriási munka van, és energiákat teszel abba, hogy minden egyben legyen, és minden meglegyen. Én úgy érzem, hogy ez sikerült, és innentől kezdve csak és kizárólag az ihletettség, a katarzis legyen a primőr motiváció. És erre biztosan képes is leszel. Én drukkolok neked. Köszönöm szépen. Most már lehet kezdeni kockáztatni. Tehát van valami, bármilyen ötleted, bármilyen intuitív megérzésed játék közben nyugodtan meg tudod csinálni, mert annyira stabil vagy, hogy csak jó lehet belőle. Egyébként most, hogy ilyen 10. jubileumot ünnepeljük, 10 évvel ezelőtt te 5 éves voltál. Igen. Láttad egyáltalán a tévében a virtuózokat? Hát 7 éves korom óta figyelem. 7 éves korom óta figyeled? És már kiskorom óta eldöntöttem, hogy egyszer én is ki szeretném magamat itt próbálni egy ilyen szuper közegbe, és most, hogy öregebb lettem. Igen, úgy döntöttem, hogy kipróbálom magamat végre. Nekem egy igazi koncertélmény volt most ez, amit itt előadtál. Köszönöm. Nagyon jó volt a zongora kísérlet. Köszönjük szépen az Köszönöm. Amuzahra lányok édesanyjának, hogy itt van velünk már hosszú évek óta. Köszönjük. Nagyon szimpatikus. Ez egy nagyon-nagyon stabil produkció volt. Igen, ez megállja a világ bármelyik koncertteremben a helyét. És 15 évesen. Igen. Az a nehézség, hogy aki ilyen jól játszik egy hangszeren, attól tényleg mindig többet vársz, mert hogy még a csodát, mert ott van benne a lehetősége. Az én nevem Noah Hendrix, és 10 éves vagyok, és Batonyán lakok. Itt van még egy denevér karkötő, ami a kézre lehet tenni, és akkor, ha így, akkor így a szemre rahat, mint egy maszk. Szeretek kézműveszkedni, papírból csinálok mindenféle dolgokat, házokat, a kígyómnak. Ez a kígyó, a neve Galaxy, és ez a háza. Itt szeret táncolni, játszani, amit akar, és itt van, ahol alszik. Ezt rá lehet tenni, hogy a nap ne jöjjön a szemébe. A kedvenc zeneszerzőim a Mozart, a Ligeti. Mozartot azért szeretem, mert az ő darabai boldogat tesznek. Mosolyogva játszom mindent. Meg a Ligetit azért, mert a darabai ilyen bonyolultak. Szeretek falat mászni, azt szeretem benne, hogy megyek, ahol akarok. Boldognak, szabadnak érzem magam. Jó érzés. Az, nagyon jó. Úgy, bal kéz, jobb kéz fölé, és mindig csak a lilára, jó? Szeretnék egy nagy zongorista lenni. Fellépések előtt nem szoktam izgulni, de amikor ott vagyok és játszok, akkor egy kicsit izgulok. Jó napot! Szervusz, Noah. Szia. Annyira meglepődtem, hogy te 10 éves vagy.
talán meg se születtél még, amikor ez a műsor elindult, és neked Mozart, ami nagyon jó mellett, Ligeti György a kedvenc zeneszerződ. És annyira megörültem, hogy egy 10 éves kislánynak az egyik kedvence Ligeti, hogy mi volt az első, ami megragadott, hogy jutottál hozzá? Az anyám nézte a YouTube-on, és akkor találta a Ligetit, a Musica Ricercata. Igen. És akkor mutatta nekem, és attól a ponton szerettem nagyon, és kezdtem megtanulni. Hát ez csodálatos. Még egy kérdésem volna, hogy miért Mozart D-moll fantáziáját választottad? Mert azt szeretem, és tudom, és kényelmesen játszom, és Jaj, de jó, akkor halljuk. Édes. köszönöm. Nagyon szép a ruhád. Köszönöm szépen. Meg te is, meg te is. Nyugodtan állíts be a széket, ha magas.
Bravo. Bravo. Hát ez egy produkció volt, ez egy performance volt, ez egy igazi koncertélmény volt, egy életre szóló élményt adtál, és azt láttam, hogy neked éreztem, hogy erről egy teljesen saját elképzelésed van erről az egész darabról, és hogy ebben mindent beletettél. 1000 arcú vagy. 1000 arcú. Hatással vagy az emberekre, és pontosan az ilyen tehetségeket keresi a virtuózok immár 10 éve. Köszönöm. Most mit mondjak? Olyan dimenziókat mutattál, amit egyáltalán ritkán hallhatunk, akárkitől. Azokat a mélységeket mutattad meg, amin mi is megdöbbenünk Mozart kapcsán. És ez mind elénk tudtad hozni. Hihetetlen. Együtt volt a szabadság, harmónia, idő, gondolat, érzés, minden. Szóval ez egy egészen csodálatos zenélés volt. Néhány perces darabon belül a Mozartnak is hányféle arcát mutatta. Nagyon boldog vagyok, hogy hallhattalak, és remélem még nagyon sokszor hallunk téged, mert óriási tehetség vagy. Köszönöm. Nagyon mély érzelmek vannak benned. Tehát az érződött számomra a játékodban, hogy neked van egy olyan elképzelésed a zenéről, ami csak a tiéd, ahogy az Erika mondta, de ugye azért az általában szokott lenni. De azt, hogy ezt te meg is tudod valósítani, és hozzánk is tudod közvetíteni a játékoddal, az egészen döbbenetes, és valóban el kell felejtenünk, hogy 10 éves vagy, mert egy művész vagy. Én nagyon hálás vagyok, hogy eljöttél, és kívánom a szüleidnek, azok, akik az utadat terelgetik, a tanáraidnak, hogy ezt az utat, ezt nagyon-nagyon óvják, és hogy tényleg nagyon boldog ember kell legyen belőled. Köszönöm. És az, hogy a hangszerkezelést ilyen magas szinten műveled, a dallamvonalakat ilyen fantasztikus finomsággal tudod kivitelezni, ezt gyakorlatilag nem is értjük. Köszönöm. Oda vagyunk érted. Az a helyzet, hogy számomra te egy akkora felfedezés vagy, hogy én nem tudom megállni. Tudom, hogy zongorista vagy, de szeretnék neked adni egy hegedűt. Abban a reményben, hogy a jövő egyik nagy muzsikusának adhatom ezt át. És ezt tudod, mit jelent? Tovább jutottál a nemzetközi elődöntőbe. Pici hegedű. Bravo. Köszönöm. Sok szeretettel. Köszönöm szépen. És elszaladt vele. Elszaladt a hegedűvel. Hát igazam van. Ott már az övé. Hát ez óriás ez a kislány. András, jól döntöttél. Jól Büszkék vagyunk rád. Szívünkből döntöttél. Ez jó. Ez nagyon jó. Fú, de jó volt. Atyaék, hát kész rázott a hideg. Hát. Nehezen felfogható. A Virtuózok előző évadában Balog Ádám nyerte el Keller András azonnali továbbjutást jelentő aranyhegedűjét. Tavaly pedig több koncert lehetőséget is kapott a virtuózoktól. Az egyik ilyen alkalommal éppen Balázs Jánossal játszhatott együtt. Fogadják szeretettel mester és tanítványa közös előadását.
A 17 fős magyar mezőnyből ma este 9 versenyzőt ismerhettünk meg. Jövő héten még 8-an lépnek színpadra. Keller András hegedűjének köszönhetően Hendrix Noával már egészen biztos, hogy találkozunk a nemzetközi elődöntőben. Hogy ki lesz a másik 3 immáron a zsűri pontszámai alapján továbbjutó versenyző, az jövő héten kiderül. Köszönjük, hogy velünk tartottak a Virtuózok magyar elődöntőjének első részében. Jövő héten a magyar elődöntősök másik felét is megismerhetik. És akkor már kiderül, kik lesznek azok, akik Szlovénia, Ausztria, Szerbia és Montenegró legjobbjaival versenyezhetnek majd. Addig is viszontlátásra! Nem szoktam dicsérni, de most muszáj. Tiszta fej és meleg szív volt, amit hallottunk.
nagyon lehengeret a kis egyéniséget. Érett, gyönyörű, színgazdag produkciót hallhattunk. Dicséretes, hogy nem nyomott agyon a neved. Egyik jobb, mint a másik. Igen. Kevesebb helyünk van, mint amennyit tovább engednénk. Föl kell kötni a gatyát, Jancsikám, ezzel szeretném neked Hoztam mondani. övet. Hoztál övet. A műsor és a tehetségek kiemelt támogatói. A műsor támogatói